Jó napot, ez az ártosztály? Akkor nyitott kapukat döngetek. Igen, akarok róla beszélni, persze, hogy akarok, különben minek lennék itt. Nem, most nem azért jöttem, mert azon jár a tudattalan eszem, hogy anyámat magamével, apámat meg jégre teszem. Van egy betegségem, amit senki sem vesz komolyan. Kozmikofóbiás vagyok. Vagyis rettegek a csillagos ég látványa miatt felmerülő gondolatoktól és érzésektől, magány végtelenség, üresség. Pedig normális embernek indultam, csak filozófia szakon végeztem. Istenem, fiatal voltam, kellett a pénz. Azt hiszed, olyan nagy problémákat nem okozhat ez a fóbia, pedig csak gondolj bele például, hogyan csajoztam a szabad ég alatt. Kimentünk Újszegeden a ligetbe, sétálgattunk, kerülgettük a kutyaszart, már hajoltam rá a csajra, és akkor egy mondattal mindent elrontott. Tudod, mit mondott? Milyen szépek a csillagok? Ó, bassz. Szerinted nem? De. Az ott a Kassziopeia? Mit tudom én? Milyen szép? Nem kezded el. Jó lenne látni, mi van még azon túl, elkezded. Tudod mi, bazd meg? Végtelenül hideg, még több űr, geci hideg, szádosó kődarabok, sok-sok-sok űr, fekete lyukak negatív anyaggal. Amit ott látsz fönt, az lehet, hogy már nem is létezik. Nem létező dolgokat látsz. Olyan messze van, hogy már több ezer éve nincs. Mi meg innen nézzük. Olyan messze van, mint a Makó Jeruzsálem, viszonylag 10 a 165. szer. Honnan visszanézne valaki, azt látná, hogy már több száz éve halottak vagyunk. Érted? Meg vagyunk dögölve. Akkor mit nézem a halott pofámmal a több ezer éve döglött csillagot? Két halott dolog nézi egymást. Hurrá! És akkor jönnek ezzel az ultra baromsággal, hogy az univerzum távol. Ha végtelen, hova távol? Eleve mi az, hogy valaminek nincs vége? Ha elkezdődött Big Boom, akkor már egy vége volt? Meg hogy utazunk az űrbe. Hát én sosem akartam. Star Trek-et is körbe röhögtem. Fura homlokúak csókolóznak hegyes fülekkel. És lemegyünk a Holdra. A milliárdokat költenek rá, hogy egy-két lépést tegyenek egy kiszáradt kőrakáson, ahol levegő sincs. Oda mennek, hogy zászlókat dugdossanak a földbe, a Holdba, ahol senki nem fogja látni ezt a kibaszott zászlót, csak az a kevés idióta, aki még hajlandó fröccsöntött kezeslábasban indián szökelésekkel oda menni. Pláne magyarként úrutazni. Képzelj már el egy magyar űrturistát. Hány fényévre elegendő rántott húsos szendvicset vinne magával? Az űrhajón tolná az Unikom aranyáckat, tudod pont annyit, hogy ne szédüljön. Aztán kimenné a Holdba szkafanderbe, zokni szandálba, böfögne egy kurva nagyot, előkapná a brét és újabb krátert húgyozna az anyaholdba. Aztán körbenézne, se kocsma, se lángosos, visszaülne, szivató, kurva hideg van és csikorgó rakétagumokkal húzna vissza a férbe. Ittas vezetés persze, de magyarok vagyunk, nem? Szerinted ilyen egy randi? Értsd meg akkor gondolattól, hogy a Föld életében egy 1000 millió másodperc vagyok. Én 3 perc akarok lenni.